vagyok. Pókember. Ő pedig az öcsém. Ágnes picsájú! Íme az anyukám. És itt az anyukám. A ribancúrnő! A fostündér. Peppa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a Végeztem. Kit érdekel? Egy fehérebb és ragyogóbb mosolyért, ami helyetted beszél. Itt az új Colgate Max White. Mi volt ez? Ez egy fog. Tényleg baszki. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fostündér. Fostündér? Igen, a fostündér. Ha este beteszed a fost a párna alá, eljön érte a fostündér. Elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes Vibrátort. Ha nagy leszek, Csöves. akarok lenni. Ho-ho-ho-ho. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Pedofil. Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogat mos. Jó ét, Peppa és Zsoli. Dögölj meg. Jó ét, mama. Jó ét, papa. Miután elaludtatok, lemészárlunk titteket. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fostündért. Ez a fostündér sokat fosik. Megjött a fostündér. De Peppa elaludt. Ekkora tehetségtelen kockafejű kis kurva ribanc, vagy a lucska spicsáddal elmehetsz a büdös zámoi kurva anyádba. Milyen szép nap ez a mai, semmit te vízre. Elkésel a munkából. De ma szombat van, mama. Nem igaz? Nem, ma csütörtök van. Baszd meg a kurva anyád! Baszd meg! Milyen hülye vagy, baszd meg! Olyan hülye vagy, te egy hülye picsa vagy! A számítógépen dolgozom. Zsoli játszani szeretne a vidám tyúkocska játékkal. Zsoli, majd játszunk a vidám tyúkocska játékkal, ha befejeztem a munkát. Eljött Peppáért, hogy Ne vágja. Te dolgozol? Prostiként. Ma nagyon keményen fogok dolgozni. Striptease bárba. Mit csinálsz? Striptease bárba. Szegdécselek. Sziasztok, gyerekek! Kussolj, te faszkalap. Gyerekek, ma Terroristák. fogunk játszani. Hú!